Szeretettel köszöntünk mindenkit a mai kerekasztal beszélgetésünkön, melynek témája a Penta Unió Zrt. Által indított társadalombiztosítási és bérügyi szakemberképzés. Én Zsadony Dorottya vagyok, a Penta Unió Zrt. Képzésmenedzsere, és elsőként szeretnénk megköszönni az eddig beérkezett kérdéseket, amiket igyekeztünk beépíteni a mai beszélgetésünkbe, illetve törekedtünk arra, hogy összefoglaljuk a képzés legfontosabb tudnivalóit, beleértve, hogy kiknek ajánlott ez a szakma, hogyan is épül fel a mi képzési, illetve vizsgáztatási rendszerünk, illetve mindent, amit tudni kell a képzésről, és szeretném bemutatni a beszélgetésünk mai két résztvevőjét, Jakab Nórát és dr. Bogdán Zsuzsannát. Köszönjük, hogy elfogadtátok a felkérésünket, és megkérnélek titeket, hogy mutatkozzatok be. Mi is köszönjük szépen a meghívást, szeretettel köszöntjük a remények szerint hallgatóinkat, leendő hallgatóinkat. A nevem Jakab Nóra, én körülbelül 3-4 éve, jó néhány éve van szerencsém a Penta Uniónál dolgozni egy fantasztikus csapat társaságával, illetve együttműködésével, támogatásával. És én gyakorlatilag a tanítás mellett a gyakorlatban is tevékenykedek ezen a területen. Körülbelül 20 éve dolgozok a szakmában, bérügyintézőként, könyvelőként, adótanácsadóként, tehát a mindennapokban is foglalkozom ezzel a szakmával és ezzel a területtel. Én Bogdán Zsuzsanna vagyok, és végzettségemet tekintve jogász és társadalombiztosítási szakember, de ha megkérdezik tőlem, hogy melyiknek vallom magamat, akkor inkább TB szakembernek, ugyanis 2006 óta ezt a területet vezetem, az egészségbiztosítás pénzbeli ellátását, és egy 3 éve a családtámogatási terület is hozzánk tartozik. És hát, amit Nóra mondott, én 2007 óta vagyok igazából a Pentának a tagja, és azóta oktatok itt ezen a területen, és természetesen más intézményekben is oktattam, mint az ELTE, Hotel. Tehát, hogy gyakorlat az van. Köszönöm szépen, és akkor fel is tenném az első kérdést, hogy kiknek ajánlott ez a szakma? Első körben azoknak ajánlom nagyon nagy szeretet, akik mondjuk a munkaerőgazdálkodás és társadalombiztosítási ügyintéző képzésünkre nem tud jelentkezni azért, mert a szükséges bemeneti feltételekkel nem rendelkezik, viszont legalább érettségvel rendelkezik, akkor az ő számára ez a képzés tökéletes lesz ahhoz, hogy a bérszámfejtés meg az azzal kapcsolatos adózás és ellátási rendszer szabályaival megismerkedjen mélyebben. Ajánljuk ezt a képzést azok számára is, akik már ezen a területen dolgoznak, de szeretnék ezt a területet mind a társadalombiztosítás, mind a bér, meg a munka területének az alapelveivel, szabályaival mélyebben megismerkedni. Azok számára is ajánljuk, akik teljesen kezdők, nem kell nekik sem megijedniük, tehát szeretettel várjuk önöket, és mivel mindent igyekszünk az alapjaiktól felépítve végigmutatni és végigfejteni az izgalmas témákat. Köszönöm. Remélem nem hagytam ki semmit. Nem. Zsuzsi, te akkor? Hát én azt gondolom, hogy azoknak, akik érdeklődnek a bér és TB világa iránt, akik szeretnék tudni, hogy ez a bér az miért annyi, hogy miért annyi volt a táppénzük, akik szeretnek tanulni, akik bírják a változást, mert hogy ez a terület azért folyamatosan változik, nekünk is minden egyes jogszabályváltozást után kell követni, tehát ők azok, akikre nagy szüksége van a szakmának, borzasztó nagy szüksége van a szakmának, és mi meg várjuk őket szeretettel. És hát hozzáteszem, társadalombiztosítás és bérügyi szakemberre mindig szükség lesz. Így igaz. Köszönöm szépen, és akkor ehhez kapcsolódóan bemutatnám a képzési struktúránkat is. Ja, a bemeneti feltétel, ahogy már említették korábban, érettségi bizonyítvány, hiányzás nem kötelező, viszont ajánlott a valós időben történő részvétel a konzultációs órák során. És a tanúsítvány és a vizsga, ami ugye a képzés befejezésével megszerezhető dokumentum, az egy Magyar TB és Bérügyi Szakemberek Egyesülete által kiállított certifikát, illetve egy tanúsítvány, amit a Penta Unió Zrt. Állít ki. Ezt abban az esetben szerezhetik meg a résztvevők, amennyiben a 3 modulzáró vizsgát, illetve a záró vizsgát sikeresen teljesítették. És van egy szakmai szervezetünk is, amiről megkérném Zsuzsát, hogy beszéljen egy pár szót.
A pentának nagyon fontos, hogy azok a szakemberek, akiket képeznek, azoknak, amikor véget ér a képzés, ne engedje el a kezüket. Erre szerintem pontosan egy nagyon jó társaság az egyesület, ahol egyébként az alapító tagok között is a szakma krémjei vannak, és tulajdonképpen cikkeket írnak egy-egy jogszabályváltozásról, vagy felölelnek egy témát, és azt körüljárják. Van egy Facebook csoport, egy zárt Facebook csoport, ahol kérdezhetnek a tagok, és természetesen maga az egyesület szervez előadásokat, konferenciákat, ahol a tagok díjmentesen tudnak részt venni. Ez azt gondolom, hogy mindig jó valami olyan közösséghez tartozni, akik tudnak nekünk a szakmába segíteni. Köszönöm szépen, és akkor nézzük is a következő kérdésünket, hogy több képző is szervez a TP és bérügyi szakemberhez hasonló képzés, de mégis úgy tűnik, hogy a pentát választják a legtöbben. Mit gondoltok, miért lehet ez? Miben más a penta? Szerintem egyrészt azért, mert fantasztikus oktatókkal dolgoznak együtt, és itt vagyok és még én is. Itt vagyok még én is egyébként. Kiemelni mindenféleképpen az, hogy online térben történik a képzés, tehát helyszíntől, időtől függetlenül tudják a tananyagot megtekinteni, végigvenni az egyes modult, részeket, méghozzá egy nagyon felhasználó barát felületen, ez a Penta Tudástér felülete, ahol megtekintették a tananyagot, van lehetőség adminisztrációs teendőket intézni, vizsgára jelentkezni, tőlünk közvetlenül kérdéseket feltenni, és mindezt tehát egy nagyon jó felépíthető felületen, amiről gyakorlatilag ma beiratkozás követően egy ilyen tájékoztató anyagot is fognak kapni erre a tudástér használatával kapcsolatban, mint egy tanfolyamindító tájékoztató. Bármikor van lehetőség a képzés során kérdezni, ne féljenek kérdéseket feltenni bátran. Ahogy említettem, tőlünk közvetlenül tudnak a tudástér felületen kérdést feltenni, igyekszünk rövid időn belül segítő választ is nyújtani. 48 órán belül. És gyakorlatilag, hogyha képzéssel kapcsolatban kérdésük vannak, akkor pedig a képzésmenedzserektől e-mail úton tudnak kérdést feltenni, és ugyanakkor az önök számára egy Facebook csoportot is létrehozunk, és ott a hallgatói közösségen belül egymástól is tudnak kérdéseket feltenni, illetve hasznos dolgokat vagy információkat egymással is megosztani. És azáltal, hogy online térben történik a képzés, itt hát saját tempóban tudnak haladni az anyaggal, viszont azért az önök előrehaladását segítve egy ütemterv fog az önök rendelkezésére állni, egy tanulási ütemterv, az adott hétre megadjuk azt a tájékoztatást, hogy mely leckéket érdemes mindenféleképpen végigtekinteni ahhoz, hogy majd a személyes konzultáción, ahol velünk fognak találkozni, tehát ha valaki a személyes képzés jobban preferálja, akkor számára ez nagyon jó jelez, vagy a számukra, hogy ezeken a személyes konzultációkon tőlünk is tudnak kérdéseket feltenni, illetve a heti tananyaggal kapcsolatos kérdéseket megkonzultálni. Így van, köszönöm szépen. És lehet a képzés során felmentést kapni? Ezt elég sokan szokták kérdezni már itt a jelentkezés de nincs előtt. is értelme kérni, mert hát úgy kerek az egész, hogy az elejétől a végéig megtanítjuk önöket. Úgyhogy nincs lehetőség egyébként, de én azt gondolom, hogy ahhoz, hogy megfelelő tudást kapjanak, az elejétől a végig benne kell lenni, és igazából így egy olyan tudásra tesznek szert, ahol máshol ezt nem tudják megkapni. Köszönöm. És ugye ez a képzés online formában zajlik, ami sokkal rugalmasabb, mint a tantermi formája. Mégis ugye nagyon sok motivációra, illetve kellő önfegyelemre van szüksége a képzésben résztvevőknek. Mit tanácsoltok, hogyan érdemes tanulni így az online világban? Én azt gondolom, hogy úgy van felépítve eleve a tananyag, hogy lépésről lépésre mutatja meg tulajdonképpen azt, hogy mit kell tanulni. Ugye említette Nóra ezt a tanulási segédletet, minden hétre pontosan megmondjuk, hogy mi az a tananyag, amit el kellene sajátítani, amit meg kell hallgatni egyébként a videókon, és minden egyes videó mögött gyakorlati példák is vannak. És ahogy ezeket hallgatják és haladnak előre, meghatározott időközönként, ahogy mondta Nóra, konzultációs órák vannak. Egyre nagyon
szeretném felhívni a figyelmet. Ne csinálják azt, hogy meghallgatják az elsőt meg az utolsó tananyagot, mert akkor elborzadnak, hogy úristen, semmit nem értek belőle. Pedig, ha lépésről lépésre csináljuk, hiszen a házat is úgy építjük, hogy alap, aztán utána jönnek a falak és ugye a tető, és nem a tetővel kezdünk. Tehát, hogyha ezt lépésről lépésre csinálják, és nem hagynak ki egyetlen leckét sem, nem hagynak ki egyetlen konzultációt sem, vagy ha kihagyták is bepótolják, akkor onnantól kezdve ezek egymásra épülő tananyagok lesznek, és így kell ezt elsajátítani. És ami még nagyon fontos, hogy tanulni kell. Tehát, hogy ez nem olyan szakma, ami úgy velünk születetten jön, ezt meg kell tanulni, nekünk is mindig tanulni kell, és alapvetően változik a jogszabály, fejleszteni kell magunkat, és igen, egyfajta önfegyelem is kell hozzá, hogy igen, ez a hétre az én tananyagom, ezt megtanulom, végignézem, ha nem értek valamit, akkor a hétvégi konzultáción, vagy amikor konzultációs óra van, felteszem, és akkor a tanárnő én is megvilágítjuk egy más szemszögből is. Lehet, hogy úgy nem volt annyira érthető. Nekünk igen, de önöknek nem, akkor megközelítjük más szempontból is. Tehát, hogy arra figyelni kell, hogy igen, tanulni kell, folyamatosan tanulni kell, egymás után kell az anyagokat venni, és akkor én azt gondolom, hogy sikeres vizsga elé néznek. Köszönjük szépen! És milyen ismereteket sajátíthatnak el a jelentkezők? Szakmailag mit tartalmaznak ezek a modulok? 3 modulegységből áll gyakorlatilag a képzés, és ahogy Zsuzsa is utalta, ezek a modulok egymásra épülnek gyakorlatilag, és így egymásra tudják a megszerzett ismereteket is hasznosítani. A legelső, gyakorlatilag a legelső modul az a HR és munkajog, amely modulrész anyagaihoz gyakorlatilag hozzáférést is kapnak a regisztrációs díj befizetését követően, úgyhogy érdemes akkor azt mielőbb rendezni, amelyben megtetszett önöknek ez a képzés. Ebben a modul részben egyrészt az emberi erőforrás gazdálkodás területével fogunk megismerkedni, munkajog révén a munkatörvénykönyvének az alapvető rendelkezéseiben fogunk elmélyedni, és a munkaviszonynak a legfőbb szabályaival, alapismérveivel fogunk megismerkedni, miután a munkaviszony leggyakoribb jogviszony. Ezzel a jogviszonnyal tovább megyünk a következő modul részünkre, a bérügyi ismeretek résznél, ahol már a munkaviszonyt már olyan szempontból vizsgáljuk, hogy hogyan is működik az adózási rendszer, hogyan is fogunk egy jövedelmet, egy munkabért számfejteni, milyen adózási járulék szabályok kapcsolódnak hozzá, de ezen jogviszony mellett megismerkedünk még a vállalkozói jogviszony, társasvállalkozó, egyéni vállalkozó jogviszony szabályaival és a megbízási jogviszony legfőbb alapelveivel is. És hát miután ez bérügyi ismeretek modulrész, így gyakorlatilag bérszámfejteni is fogunk, jövedelmet fogunk számfejteni minden egyes jogviszony esetében, a kiemelt jogviszonyok esetében, amiket említettem, azoknak a sajátosságait. Megvizsgáljuk egyrészt manuális kézi számfejtés útján, ugyanakkor pedig az RLB program használatával gyakorlati bérszámfejtéseket is fogunk gyakorolni, tehát bérszámfejtő programmal is fogunk dolgozni. Egyrészt egyébként ez az RLB program a gyakorlati szakmában is ez egy közkezelt program, tehát nem csak oktatás céljából. És mihelyt nem számfejtünk bért, mert hogy nem dolgozott az a személy, akiről szó van, onnantól kezdve jön be a társadalombiztosítás rejtelmes világa, amitől mindenki csak így elborzad, hogy úristen, milyen bonyolult, de ott meg fogjuk tanulni, hogy ha azért nem dolgozott valaki, mert beteg volt, vagy gyereket vállalt, mikor kell táppénzt megállapítani, ki lesz rá jogosult, gyedre, mi van, ha balesetet szenved rá, és a munkahelyén vagy munkában menet, akkor milyen ellátást tud igénybe venni, és nem csak a jogosultsági szabályokat, hanem azt is, hogy hogyan számoljuk ki ezeket az ellátásokat. Természetesen beszélünk arról, hogy egy társadalombiztosítási kifizetőjen, ahova önök is ezzel a végzettséggel simán el tudnak menni és el tudnak helyezkedni, ott milyen feladatokat kell ellátni, hogyan kell különböző nyomtatványokat vezetni, hogyan működnek a TB kifizetőhelyi feladatoknak az ellátása. Úgyhogy az a társadalombiztosítási modulrész. Izgalmas lesz. Köszönöm szépen, és akkor beszéljünk ezeknek a moduloknak a számonkérési formáiról. Ugye a modulzáró vizsgák online vizsgák lesznek, ezek meghatározott napon és időben kerülnek megszervezésre, ütemezésnek megfelelően, tehát minden modul végén lesz majd egy modulzáró vizsga. Ezek időtartama 60 perc, amelyet 60%-os sikerességgel kell teljesíteni.
Az ütemezés szerinti modulzáró vizsgákon a részvétel kötelező, ez alól orvosi igazolással lehet mentesülni, illetve fontos még, hogy javítópótló modulzáró vizsgának a megszervezési feltétele a minimum 10 fő jelentkezés az adott időpontra. És akkor, hogyha sikeres ez a 3 modulzáró vizsga, akkor el is érkeztünk a záró vizsgához, illetve a tanúsítvány szerzés folyamatához. Erről is kivetítünk egy táblázatot. Tehát, amint mondtam, a 3 modulzáró vizsga sikeres teljesítését követően a képzésben résztvevő jelentkezhet záróvizsgára. Ezt követően, hogyha sikeres a záróvizsga 3 része, akkor egy tanúsítványt fogunk kiállítani a felnőtt képzési adatszolgáltatási rendszerből, aminek a feltétele a sikerességen kívül ugye a képzési díj kiegyenlítése és a modulzáró plusz záróvizsgák sikeres teljesítése, illetve, ami még megszerezhető, az a Magyar TB és Bérügyi Szakemberek Egyesülete által kiállított certifikát. Ugye, mint látjuk, a modulzáró 3 tevékenységből áll, ezekből az írásbeli és a gyakorlati rész személyesen teljesítendő, tehát ez már nem online formában zajlik majd, hanem személyes megjelenéssel, jelenleg Budapesten, és a szóbeli rész, amely az írásbeli és a gyakorlati vizsga sikerességét követően kezdhető meg. Itt is a sikeresség feltétele a minimum 60%, és reméljük, hogy ezt követően ugye a képzésben résztvevők egy tanúsítvánnyal és egy certifikáttal fognak végezni, illetve minden dokumentumot megszereznek, ami a képzés vége után megszerezhető. Reméljük, az elhangzottak megnyerték a tetszésüket, és hogyha valóban így van, akkor hogyan tudnak a képzésre jelentkezni? A Penta honlapján tudnak jelentkezni, kiválasztják a társadalombiztosítási és bérügyi szakember képzést, illetve a képzési formát, amit szeretnének, vagy a szombati, vagy pedig jelenleg ugye a hétfő szerdai konzultációs órákkal lehet választani. Ezt követően telefonon is el fogjuk érni a jelentkezőket, illetve egy automatikus visszajelző üzenetet is fognak kapni, amiben már a tudástérhez való hozzáférést is megkapják. És úgy gondolom, hogy a végére is értünk a mai beszélgetésünknek, úgyhogy köszönjük a megtisztelő figyelmet a résztvevőknek, és nektek pedig, hogy elfogadtátok a felkérésünket, és részt vettetek. Mi reméljük, hogy találkozunk a képzésen, illetve majd a tanfolyamindító. Így van, várjuk Önöket az online térbe. Igen, milyen rövid viszontlátásra minden jót. Köszönjük szépen!